Rakétákat szerelnek össze és tesztelnek abban az üzemben, amely nyílteleken nyílt. Ez az első ilyen Magyarországon, Európában pedig a második. A szerelőműhelyben amerikai Maverick rakétákat tesztelnek, ezeket a Gripen vadászgépekre szerelik majd utóbb fel. Ez egy 300 kilós Maverick rakéta. A speciális laborban azt vizsgálják, hogy milyen pontos az infravörös érzékelője. Külön ellenőrzik a rakéta testét és fejét. Ez az első ilyen labor Magyarországon. Azokat a rakétákat hozzák majd ide, amelyeket a Gripenekhez vásárolt Magyarország. Az első üzembe helyezést gyakorlatilag mi hajtjuk végre, ami a különböző kalibrálásoktól kezdve a rakétáknak a hidegbelövésén, ezt úgy hívják, keresztül történik, tehát alkalmassá tesszük arra, hogy a hadkészültségi feladatot ellássa a rakéta. A cég vezetője szerint a környező NATO országok is ebben az üzemben szervizeltetik majd a rakétáikat. Ez a kamera, ez a típusú rakéta a televíziós rakéta. Tehát ez olyan képet mutat, mint egy televízió. Magyarország infravörös és kamerával felszerelt rakétákat is hadrendbe állít. Az amerikai rakétákat gyártó cég mérnöke szerint a nyílteleki a világ egyik legmodernebb tesztüzeme. Bármi probléma van az itteni, a magyarországi Maverick rakétákkal, vagy pedig a közeli országokban levő Maverick rakétákkal, azt itt meg tudjuk javítani. Ezen kívül szervizelni tudjuk a Maverick rakétákat. A különleges üzemet 1,5 milliárd forintért építették meg, a befektetés 90%-át az amerikai gyártó fizette. Most Magyarországon 20 ilyen Maverick rakéta van, a következő 20 februárban és márciusban érkezik, és azonnal Kecskemétre viszik. Ott már bármikor felszerelhetik a Gripenekre. A híradót Nyírtelekről Novák András tudósította.